anyád, de csak 18 évig, 18 éves koromtól rám ruházták a kort. 9 csapnák kísérték, így a szamos kéri főország, még holnap is bekacsintok a babámra a plakát. Még holnap is csak azt mondja, Andi, gyere be, hogy egy csókot utolsó kacsincs át a szemedbe. Nem kacsintunk a szemedbe, mert be vagyok sorozva, annyira egyházi börtönkapó számomra, hogy így van. 500 egyházi főutcán, vetek vele, piros bőrök rózsán. Hello.